BMW osztómű kuplung felújítás, ATC 400, ATC 500, ATC 700. Ha megnézitek, akkor mind a három kuplung ugyanarra a struktúrára épül föl, szinte ugyanazokból az anyagokból. Nem egy bonyolult dolog felépíteni, az a titka az egésznek, hogyha már egyszer szétszetted, akkor minden egyes alkatrészt, amiről felépül a kuplung, azt ki kell cserélni. Normális gyári alkatrészekre. Ki akarok térni arra egy picit, hogy itt vannak ezek a lamellák, amik a legfontosabb eleme, tehát az összes, bármilyen kuplungról beszélünk, ezeken keresztül adja a megfelelő nyomatékot. Ezek nem tudnak jól zárni és jól tapadni, akkor igazából nincs értelme felújítgatni az egészet, hogyha ezt nem cseréled ki benne. Most lehet ide kapni utángyártott cuccokat, tehát most már azt a világot tegyük, hogy bárki bármit legyárt, én ezt abszolút értem, csak nem elég az, hogy formailag, meg méretre ugyanaz, de az anyagminőséget azt nem tudod reprodukálni, tehát hogy ezek miből vannak összetéve, azt nem tudja egyik gyártó sem, hiszen nyilván ezek az a titkos összetevőkből épülnek föl, és ez nagyon-nagyon fontos, mert olajállónak kell lennie, megfelelő kopásállóságúnak kell lennie, hőterhelést el kell, hogy viseljen. Szóval le lehet gyártani mindent ugyanolyan méretre, meg színre, meg szagra, csak minősége nem. És ez a legfőbb kérdés, hogy milyen minőségű cuccot rához bele, amikor nekiállsz egy kuplungot felújítani. Jó, tehát leszed ezt a zárókéget. Oké, és megnézzük, hogy kiből is áll össze. Tehát van egy tányér. Azért ennek már azért van egy szép kopása. Itt van egy gyomula. Ennek nagyon fontos szerepe lesz majd. Itt vannak a lamellák. Tehát, hogy súrlódóra meg lamella, súrlódóra meg ott, ameddig lesz a mellák. Azért az már egy időarvert. 4 darab tányérból. Kilgörögös csapágy. Jó, nézd meg! Nem lesz szemmel ezt a túl. Igen. Azért nem tudom, hogy látod jobban, de azért mondjuk az újhoz képest azért itt azért van egy pici rágás benne. Hát hallod? Jobban látszik. Konkrétan darabosra. De van rágva. Be is van már mélyedve a csopálynak föl. Hát igen, szóval azért ezek a kopások az, amiket nem tud tolerálni sokáig, és támogató se. Ugye ő feszíti kintről, ezt a kuplungot ő állítja. És mindig jobban el van kopva, ő annál jobban feszít kintről, és idő után leszokta égetni magát, meg tehát ez is széles is már nem tudja, tehát nincs már az a pont, ahol jobban tud zárni. Tehát, hogy ekkor van az, hogy megcsúszik, és egy rántásnak érzed. Tehát azt a kocsiba ülő ember, aki vezeti, azt érzi, hogy rángat az autó, ahogy terhelés kap, ahogy kihajtanak. Tehát a nyomatékot, hogy osztaná, oda, hova kell, annyit, amennyit kell, azt nem tudja megfelelően, mert letapad, megcsúszik, tehát ezt játszik ki Bejc. Jó, hát szépen elzsúvázzuk itt azt, amit megtartunk, és nekiállunk felújítani. Még itt maradt ez. Jó, úgyhogy mindjárt visszajövünk. Itt vannak az alkatrészek, amiket megtartottunk, és elmostam. És most elkezdenénk felújítani a kuplungot. Mielőtt belevágunk, egy nagyon fontos dologra akarom felhívni a figyelmet, mégpedig arra, hogy kell tudni megfelelő hézagot állítani. És ebből adódik a kérdés, hogy akkor hogyan méred a hézagot. És mivel most vannak itt új kuplungok, meg tudom mutatni, hogy mi az, ami alapján be tudod lőni azt, hogy milyen számot kell követni. Tehát ha megfogod és ide benyúlsz egy zégerfogóval, és kifeszíted ezt a két karcs, és a két csapágy belső részének a távolságát, ha beméred, akkor ez most 17,2. Tehát általában a gyárban ezeket mind úgy állítják be, a 17 és 18 között szokott lenni, de semmiképpen sem 17 alatt. Tehát ha most megnézzük a másikat, látod, hogy az már majdnem 18, tehát 17,7. És
most megnézzük a harmadikat, mert ha már itt van, akkor most már mérjük be ezzel is. Hát, hogy ez az a szám, amit mérni szoktunk. Hát, hogyha bejátszom, végre. Hát, ez elég szoros, de igen, 17. Tehát az alá nem megy, bármennyire is próbálom, nem annyi. Úgyhogy igazából ez az a szám, hogy követni kell. És hogy ezt mivel befolyásolod? Egyrészt azzal, hogy a gyári méretű lamellákat rakod be, mert mindegyiknek ugye más a vastagsága, tehát az utángyártott cuccnak, a gyárinak, szóval maradjunk a gyárinál, mert általában azzal szokott ez jó lenni hosszú távon, és van egy ilyen nyomólapunk. Ugye erről az előbb beszéltünk, hogy ez fontos lesz. Ennek a vastagságát kell nézni, tehát ez egy 3,4-es, csak béna vagyok ezzel a mérővel. Gyárilag 3,4, 3,6 és 3,8-es vastagságú nyomólapokba futsz bele. Na most tapasztalatokra építve, ha nekiállsz a kuplungot felújítani, és mindenből újat raksz, a kapcsolókarokból, a csapágyakból, a golyókból, a tányérrugókból, a lamellasorból, akkor ez a 17 és 18 közötti szám nekem úgy szokott kijönni, hogy egy 3,4 vagy pedig egy 3,5-ös vastagságú nyomólapot használok. Így tudod beállítani a megfelelő hézagot, és ezt követni kell, mert ha 17 alá megyünk, akkor túl feszes lesz, túl szoros lesz a kuplungunk, tehát nem fog eleget nyitni, és ezért a stellmotorunk kint, az állítómotorunk, ez az osztómű állítómotor, ez nem fogja tudni megkalibrálni az osztóművet. És az egész munka, amit eddig elkövettél, ez pont semmit nem fog érni, mert kezdheted előről. Szóval ez egy nagyon fontos mozzanat, de megvannak a számok, amiket tudni kell követni, meg figyelni. Igazából ez nem egy bonyolult, tehát hogy azt gondolom, hogy most két számra kell figyelni, egyrészt a nyomólap vastagságára, másrészt pedig arra, hogy a két kapcsolókart, ha nyitod, akkor a két kis csapágy belső résznek a távolsága az 17 legyen minimum, de nem baj, ha 18 lesz. Tehát hogy inkább legyen egy picivel több, majd a motor egy kicsivel jobban dolgozik, és jobban meg fogja feszíteni a kuplungot, de legalább meg fogja tudni csinálni. Tehát ha megkalibrálja, újra végigfokolja magát az osztómű, akkor fog tudni normálisan működni. Jó, kezdjük összerakni a kuplunkat. Így rakunk egy tűgörgős csapágyat. Szoktam megvarni ebből a mízből egy picit. Ne azt legyen, hogy szárazba indulok el, meddig megjön az olajnyomás, és a kuplungba is eljut. Nem kell nagyon túlzásban, itt a sima olajjal is, a osztómű olajat is ide kenhetsz, vagy bármit. Ja, megszoktuk ezt. Jó, kosárcsapágy. Jöhet meg kapcsolókarok, először az alsó. Jó. Az úgy golyszlik. Jó. A felső kapcsolókar. Még egy csapás. Jó, eddig meg vagyunk. Itt a 4 tányérrugó. Oké? És ha látod, akkor ez ilyen kúpos. Ezt úgy kell összerakni, hogy a két fele azért távol legyen egymástól, és a másik kettőt ugyanígy, tehát hogy ott is távol legyen egymástól. És ha így benézel, nem tudom, hogy hol látod, ott. Így jó? És akkor ha látod, akkor hogy így állnak. Oké, ezek így bejöhetnek. És akkor jöhet a lamella-sorunk. Az összes elszériás kuplunk, ATC 300, ATC 400, ATC 500, ATC 700, a sorrend úgy indul, hogy sullódó lemez és lamella. Tehát mi véletlenül se fordítva rakd össze. Most rárakjuk a 3,4-es nyomólapot. Most rá. Jó, és most már csak a tányért rakjuk rá. Oké, tehát összeraktuk. Elfordulsz az egészet. Rárakjuk, és amikor megvagy, már csak az éget kell visszarakni.
biztonság kedvéért azért még egyszer. Ha, látod? Hallod? De hogy a tányérrugónak tudnia kell mozogni. És ez fontos, mert a prés alatt csak nyomni fogod, és ez nem jó, tehát hogy nem kell itt 8 tonnákkal préselgetni. Ha ez így jó, akkor nagyjából egy ilyen 1-2 tonna nyomásra le tud menni annyira, hogy az éger tényleg visszamenjen ide a fogak alá. Tehát óriási célszerszámokkal, ezek ide lettek kitalálva. Elpréseljük. És tudod rajta préselni, meg megugorjon. És egy ilyen hajlított zégerfogóval fel kell játszanunk ezt a zégert. Jó? Szerintem meg is vagyunk. Jó. Most jó, persze, hogy fenn van a helyén, elforog. Már nézzük, hogy mennyit nyit. És akkor nézzük meg, hogy tényleg sikerült-e. Megméred? 17, 20, 17-2. Jó, abszolút rendben vagyunk. Sikerült igazából kihozni ezt a számot, tehát látszálltak, hogy nem egy bonyolult dolog azért ez, tehát nem egy atomfizika. Tényleg annyi a kulcs, hogy ezeket a számokat kell követni, és tényleg új alkatrészeket, normális alkatrészeket, gyári cuccokat kell használni, mert azokkal tudod hibátlanul megcsinálni úgy, hogy ez hosszú távon működjön.